Szépen lassan egy Laci. Énekem. Azt hittem, hogy oda úgy tűnik, hogy nekem. Isten nézze, hogy ja, így indult. De ez úgy volt, hogy elmentünk nyaralni. Elmentünk a csillagszületékbe, megnyered már. Visegrád, hol volt az? Visegrádon. Visegrádon ér camping, meg izé. Hát ott azt hittem Ott annyi zöld van, mint a franc. Megráztad a cserét. Kártyázunk, ezt a csak felpattan és elkezdjük csinálni. Zöldek közül kiérted a sátor meg ezek. Baszod nagy talpon. De olyan, hogy ezt meg kell nézni, nem tudom. Az adottan sem sikerült úgy. Meg a hollywoodi műlevél. Az mi volt? Az élő volt? Mi? Az a levél az élő volt? Nem hallod, bassz meg! Hallod? De ott a piszta. Énekeld? Énekeld? Mit? De úgy, hogy te nem... Dehogy énekem, azt nem, az Dino a teregót bassz meg, még egyszer. kemény, nem? Csillagszületés. Ez lófaszához képest. Illetve pont fordítva, bocs már. Most melyik az enyém? Most ilyenkor mi van? Folyamatos film van? Ja.